igen, akkor segíti a nagy korpuszoton működés és a medencek illetését. Tehát kis korpuszoton ez. Osikán mindig van, a lőtte jobban megnevezett a sportban. Egyébként innen kell elképzelni, és itt jön innen indul, és itt jön előre. Ez a rész. Ha ez megvan rövidülve, akkor esik a síkből, és a farizban nem tud jól fejlődni. A sok munka egyébként megrövidít a síkből. Érdemes gyakran nyújtani azt is. Jó. A körtekép bizony a keresztcsontban ered, és a combcsont nagy kontorához tapad. Ez egy ilyen, tehát a farizomnak egy része még de belül kell elképzelni. És ugye a fő feladat a combnak a kifelé rotálása. Ez a feladat lesz a körteképnél. Ugye, hogy a kis farizom meg a középső farizom dolgozik ilyenkor, de a körtekép bizony az egyik feladat. Jó, oksi. Erősítése a következőképpen lehetséges, ugye megnézem a képet, amivel erősítsük őt. Van-e valami? Lássuk, tökéletes. Most oda képzeljük, hogy nem tudom, hogy van-e. Föltettem a lássuk. Mit fogjuk csinálni síkróborkaszra? Ugye megbeszéljük, hogy síkról hajlítja a téremelése. Lássuk, megvan. Egyik oldalra, másik oldalra. Távső ott van, ütemezett szépen a hozzal. Hogy lecsíkóra volt, lecsíkóra fog bemaradni, akkor csak fel ezzel is szépen lassan dolgozni. Nyilván, aki egyszerre álló helyzetben a két csíkóhormozott meg tudja dolgoztatni, azt hasonlóan elhelyzetet vizsgálják. Van még másik gyakorlat, másik helyzet. Olyan ivarban lenne, van nekünk egy szteppadok, vagy éppen nem szteppadok, már muszáj, lehet a gödöristához szólni, és szteppadok hívó segítségével. Nem így eszközt, de ezért használhatók és a faladon lenni gyakorlatban, bármi eszközt lehet használni. Elért az eszközt nem használom mindegy, akkor gödörisre. Nincs használom a társadalomban. Oké? Megemelem, nyújtom, és így. Ez csíkó volt az. Mire a kukalába meg tudod ezt is csinálni? Jó? Viszont van még egy testhelyzet. Úgy lefekszek, akkor fel tudom emelni mind a kettőt, nem? Jó. Ez már a haladó verzió, jó? Ez a haladó vendég. Kezdő vendég, meg csak fogod és belül helyzetben és széken is látsó, hogy ott van, dolgozik. Vagy fogod és újtott lábbal lesz. Jó? Vagy fogod a lábső rajta van, és a körtekét is be akarod kapcsolni, akkor fogod, fordít, vissza, emel, fordít, vissza,
Szia! Szia! Na, és akkor igazából csomózom ezekben kimerül kubolás, kimerés, meg ugye a feszítés. Ebben bőven kimerül. Nyilván másik gyakorlat, másik testnevető fogják kérni. Ülve, fekve, ugyanazt a fogod, itt a lábsúly, és csak nyújt. Behajlítva kérded, és csak nyújt. Hátra beszél a térdedet, és akkor szépen dolgozik. Egyik, másik. Ezt ugye lehet, hogy álló helyzetben félreállva, nőhelyzetben sokkal könnyebb, mert itt most már tudsz akár ugrálni. Jó? Álló helyzetben nem tudsz. De ha megcsinálod, akkor garantálom, hogy járod. Oké? Gyújtása. Térbizom, térbizben feszítő. Gyújtása. Álló helyzetben. Húzod. Összezárod, lehúzod, csinálod. Mindenben. Szépen lekapel, egy bőrülsz. Még jobban. Szóval ez alapról van akár, és akár egy jó is fekvő helyzetben, netán fekvőről fejezted be, akkor ülve fejezted be, ülve dolgoztattad, így emelkedted, akkor viszont és ismét két kézzel lehoztad a magadon. Viszont, mivel az óra végén